Széchenyi István egyenruhája, egy Miklós huszárnak a szabadságharcban használt öltözete, vagy az első világháború szürke, hétköznapi katonai viselet. A napóleoni háborúktól napjainkig mutatja be a magyar katonák egyenruháit a hétfőn a Máté Szalkai Szatmári Múzeumban nyílt kiállítás. A tárlat kifejezetten a bakák mindennapi és háborúban használt uniformisára koncentrál, az egyéb kiegészítők, mint például a fegyverek, a csizmák, vagy éppen a fejfelük most nem láthatók. Egyben lenne igazán szép, de így is nagyon-nagyon csodálatos, hiszen azért egybe látni a 1800-as évek elejétől a napjainkig az egyenruhák fejlődését, és ebben vannak aztán különleges dolgok, ugye, mert van itt egy tábori lelkésznek az egyenruhája, van egy ápolónőnek az egyenruhája, van egy kis huszárnak a ruhája, szóval mindenfajta ruha, matróznak az egyenruhája, a rajtamonitorról, ugye az nagyon híres volt az első világháborúban ez a monitor, és ami számomra érdekes volt, hogy megjelentnek ezek a díszek, ezek a vitézkötések, ezek a magyaros díszek a mai, vagy remélem, hogy meg fognak majd jelenni a mai ruhákon, hiszen van itt férfi bocskai és nagyon szép női bocskai ruha is. Az egyenruhák a hadviselés szerves részét képezték, meghatározó funkcióval bírtak mind a hétköznapokban, mind pedig a csatákban. Az egyenruháknak a feladata az volt, hogy ne keveredjen össze, tehát lehessen látni azt, hogy ki a harcoló alakulat. Tehát, hogyha valakit megtámad az ellenség, akkor az egyenruha jelzi azt, hogy igen, én vagyok az, aki az ellenség ellen fogok vonulni. Fordítva, ha támad valaki, akkor jelzi azt, hogy igen, én vagyok az, aki meg fogok titeket támadni. Tehát az egyenruha az egyfajta testületi szellemet is jelentett. Az egyenruha jelentett az, hogy mi együtt vagyunk, és mások vagyunk a többiektől, tehát ahol mi vagyunk, az egy csapat. A történész azt is kiemelte, az egyenruhák díszítései nem csupán a szépséget szolgálták, hanem gyakorlati funkciókkal is bírtak. A fém gombok és varrások, a különféle kiegészítők a harcokban a katonák védelmét is ellátták.